A Csácsúbi Csörtészta Csokoládé és Traktor Kerékedő csatornán képer jelentkezik a következő SnowRunner videóval, amiben szeretném megnézni, hogy mi igaz abból, amit ugye a Season 8-as DLC-vel kapcsolatban össze-vissza hype-oltak így az interneten, és szeretném első kézből tapasztalni, hogy valóban lehet-e mezőgazdálkodni most már ebbe a játékba is. Én van egy olyan érzésem, hogy nem pont úgy működik itt a dolog, mint ahogy például Farming Simulatorba, hanem valamennyire hasonlóan, viszont ugye az, hogy sárba dagonyázhatunk marha nagy traktorokkal, úgyhogy hozunk egy hatalmas tárcsát, szerintem az megfizethetetlen élmény lesz. Igen, ez nem az én verzióm egyébként, amivel játszunk, szóval nem a megvásárolt verzió, mert nekem nincsen meg a 8-as season, viszont megvan véve a játék, szóval bocs, hogy most egy ilyen verzióval próbáljuk ezt ki, de úgy gondoltam, szeretnék róla videót csinálni. Megmutatom a lokál mapot, ami elvileg egy új map. Most már ugye ebbe a seasonbe. Megnézhetjük globál map szinten is esetleg, ami látjátok, hogy most ez a Glades, amelyik elvileg Centrál Ázsia, és ugye itt van, hogy milyen régió, és van itt egy ilyen érdekesség, hogy valamilyen farm társaságos dolog is van itt már. Nem hiszem, hogy más új map került bele, úgy gondolom, hogy ez az egy, de hát hogyha lehet rajta bőven csinálni dolgokat, akkor már megéri. Ja, egyébként ez ugye több részre van osztva, látjátok. Ebbe kezdünk természetesen. Gondoltam, hogy csinálunk egy olyat, hogy felderítjük, aztán akkor meglátjuk, hogy hogyan fog ez működni nálunk. Na, menjünk. Mindenképp erről a Season 8-ról egy ilyen külön videósorozat. Lehet, hogy ebben a részben nem fogunk végezni. Meg akarom nézni így az aspektusait, hogy hogy működnek. Ez egy DLC jármű egyébként, gondoltam ezzel így felderítünk. Körülnézünk, hogy mégis merre, hogyan, miképp. Nézzük meg egyébként, várjátok, mennyi idő van. Ezt meg kell nézem, mert azt rüellem, hogy délután. Jó, figyeljetek, legyen délután, ha egy, jó? Jó napos idő legyen. Jó, Ázsiában vagyunk, ugye érdekes egyébként, hogy Ázsiában rakták át ezt a mapot. Én arra gondoltam, hogy ez vagy Kelet-Európa, vagy pedig Észak-Amerika lesz, de nem, Ázsiában. Úgy gondolták, hogy Ázsiában kell ennek lennie. A kapásból itt van egy ilyen búzamező talán, nem tudom, hogy lehet-e aratni. Mindenképpen szeretném ezt első kézből megtapasztalni, nem nagyon néztem róla ilyen videókat, azon kívül, hogy ugye megnéztem a különböző trailereket, meg képeket, meg minden. Na gyerekek, akkor menjünk el az egyik Watchtowerhez, aztán talán valamit találunk is. Hogy nem tudom, a traktorok azok hol vannak, a munkák azok milyenek, úgyhogy ó, de nézzétek mekkora gabonatároló. Ez egy ilyen mezőgazdasági környék akar lenni ezek szerint. Elképzelhető, hogy nem lesz könnyű a map. Hát magának a mapnak a felépítései nagyon... Ezek erre a... Always on diffuzárunk van ezen a gépen. A map felépítése annyira nem... Nem tudom, egyelőre még... Nekem ez a tipikus ilyen... Zöld és ilyen földutak. Tudom, hogy általában ilyen szokott lenni, de annyira nem bejövős. Meg olyan furcsa egyébként a sár textúrája. Jó, igazából ugye ez mindenképpen a Snowra... Ó, ott van egy traktor, gyerekek. Ott van egy traktor. Úristen, mi van itt, gyerekek? De várjál, hát ez... Most én vagyok a hülye, vagy pedig... Centrál Ázsia. Ja, Centrál Ázsia. Hát Centrál Ázsia az is lehet. Centrál Ázsia az oroszok is lehetnek, ugye, de én meg ide belejöttem ebbe a hatalmas sárba, hogy mind az áll. Akkor ez akkor konkrétan nem feltétlenül Kína vagy hasonló tipikál ázsiai környék. Gyerekek, nem mondod, hogy én ide beleálltam, hallott? Nem mondod. Akkor az így nem fogok boldog lenni, hogyha már itt mentenem kell. Ha játszok, én úgy beleálltam, mint a szal. Vigyázni kell ezen a mapon, úgy érzem. Nem is baj, hogy egy ilyen eléggé epic 6x6-os DLC járművel jöttem, úgy érzem. Jó, oké, akkor Centrál Ázsia mi? Nem is olvast, el kellett volna olvasni, ugye Keeper? Aztán akkor tudnál róla valami. De nem baj, egyébként is sokkal jobban szeretek így, hogy így rácsodálkodok dolgokra, viszont begyűl a kerekek közé, a két hátsó
tengely közé, meg begyújtunk egy ilyen fát, azt azóta is visszük. Ja, mert rajtunk volt, ja, mert be volt, föl volt bincselve. Azt a betyár, gyerekek, ezért... Azt a betyár, az érdekes környék, ez a gép meg nagyon megy. Na, ott az a Watchtower, az első. Menjünk be, vagy valami. Hát igen, itt látom, hogy ilyen jó nagy... Nem tudom, milyen cirók ültetvények, vagy mi a francok vannak. Bár az elképzelhető, hogy csak búza. Hát, bemegyek. Le is tiprom, ne szórakozz, de figyeld. Van letaposás, hogy gyerekek, ami már jó. Letiportuk a időt, remélem, hogy ez nem probléma. Kicsit ilyen farming szimulátoros vibe-ból van, aztán kapásból arra gondolok, hogy... mi történt, hogy letiportam. Na, mi van itten, gyerekek? Nézzük meg. Bazze, ott van egy izé, egy ültetőgép, gyerekek, egy ültetőgép, egy vetőgép konkrétan, meg ott van egy flatbed semi-trailer, de jó, itt van egy izé, itt vannak földek, ugye jó, átvágtam rajt, lehet, hogy azután nem nagyon fog, de nagyon jó, ott egy ültető. Ezt nagyon tetszik, és itt van a gateway, már rá is tudnánk menni a másik mapra, de úgy gondolom, hogy ezeket a mapokat, ezeket szabadítsuk fel, aztán nézzük meg, mi van. Viszont közlekedjünk már az utakon nagyjából, hogy azért ne csekszük össze teljesen a térképet. Megyünk a következő Watchtower fele, amelyik ez a gyerekek, ez nem egy kicsi map, úgy érzem. Amelyik arra fele van, így. Úgyhogy valahogy elmegyünk erre. Azt a vetőgépet nagyon szívesen megnézném, megmondom őszintén. Hol tudnék bemenni? Figyeljetek, csináljuk először tovább, szabadítsuk fel a térképet, azt utána majd látjuk, hogy mi van, jó? Na, akkor próbáljuk meg az úton közlekedni azért, annyira lecsesszük szét ezt a térképet. Nem tudom, hol az út, természetesen. Még mindig úgy érzem, hogy egyébként egy minimap ebből a játékból tök hiányzik, azért ez tök jó lenne. Úgyhogy ebből mindenképp lesz egy ilyen gyors, tehát nem heteket kell várni rá, maximum egy-két napot kell mindig várni, de egy ilyen nagyon gyors minisorozat, lehet, hogy azt fogjuk csinálni, hogy minden egyes nap rakok ki egyet belőle, és akkor ezt gyors letoljuk, és a farming szimulátort addig félretesszük, mert nagyon kíváncsi vagyok, hogy igazából milyen ez az új season. Mezőgazdaság az érdekel minket, gyerekek. Egyébként fordítva van az irányítás, hogy úgy látom, hát van állítva. Mikor fog beérni? Nem ám elszárad, gyerekek! Úristen, hallod? Tiszta izé, tiszta stresszbe vagyok. Tiszta... Tényleg ilyen nagyon farming szimulátoros vibe-ja van az embernek ettől a játéktól. Hoppa, itt egy kicsit nagyon sár. Az irányítást meg kell fordítani, mert megvadulok. Aha, itt meg lehet, hogy izélni kell, lehet, hogy majd szántani, vagy kultiválni kell. Meg kell fordítani ebben az irányítás, gyerekek. Bocsánatot kérek. Ettől én vadulok, hogy nekem fordító most, hogy fordító volt. Aha. Most jó, oké. Mert ugye, hogyha az a baj, nem fordítod meg időbe, akkor meg elkezded azt megszokni, és akkor már semmi nem jó. Itt is biztos, hogy... Jaj, nem mi van? Gyerekek, ez a map, ez egy kicsit sáros, egy icipici. Hát itt nem is tudom, hogy fogok eltalálni idővel. Különböző járművekkel. Mármint így, hogy még meg is kell szántani, meg el kell vetni, meg ilyesmi. Hát ez egy izgalmas dolog lesz. Én azt gondolom egyébként, sőt, biztos vagyok benne, hogy ez így lesz, hogy itt konkrétan nem fognak nőni a különböző termények, tehát kapsz rá küldetést esetleg ugye, hogy csináld meg mondjuk azt, hogy ültess el, hogy vess el, valamelyiket kultizd meg, csináld meg ezeket, de úgy olyat azt nem fogsz tudni. Úgy gyerekek, ezek egyébként, ezek egy kicsit egy durvák ezek a sáros részek. Tehát az nem lesz az, hogy itt ilyen vetésforgót kell csinálni, abban biztos vagyok, de azért érdekes, hogy belerakták ezt. Lehet, hogy egy kicsit így a touchingattak a farming szimulátor fele, és gondolták, hogy hát figyeljetek, csináljunk már egy ilyet, mert az lehet, hogy tetszen az embereknek, mert ugye a farming szimulátor azért ahhoz képest, hogy nem mainstream, de azért elég jó, meg nem AAA, de azért elég jól megy. Stop. Vonat remélem nem jár. A vonat nem már.
És akkor ezek szerint Oroszországban vagyunk, vagy valamelyik volt Szovjetunió köztársaságban. De hát, hogyha elolvastam, gondolom a leírást, akkor talán még meg is rá is jönne a képen. Jó, menjünk, az a lényeg, hogy csapjuk neki. Próbáljuk meg ilyen keményemnek tűnő részeken, jó? Mondjuk most itt elég jó az út. Ez az a játék, amikor inkább az útot kerüled, mint hogy azon megy, nem? Mert az úton jobban besüppedsz. Igen, azt akkor arra gondoltam, hogy csinálunk ebből egy sorozatot. Ebből az újból. Mert ez a része, ez nekem nagyon érdekel ennek a játéknak. Hogy felszabadítjuk a mapot, megkeressük az új járműveket, vagy éppen megvesszük ugye a traktorokat, hogyha az kell hozzá. Valószínű a traktorral tudod húzni az érövetőt, nem a terepjáróval. Vagy épp a tárcsád, vagy épp a kármicsodát. Na gyerekek, nézzük már rá a mapra, hogy merre kell venni bozni. Paszta betyáró is teredett. Van egy ilyen izé, egy ilyen hágószerű. Na jó, hát akkor menjünk. Hát akkor másfele nagyon nem is tudsz. Ugye? Tudsz! Kettő céljövel. Egyébként ez nem is tudom milyen jármű. Ez valami, leginkább valami tanulmánya utónak tűnik nekem. Ugye a G-s Mercikből csináltak. Azt hiszem, talán az AMG csinálta a G-s Mercikből ezeket a... Na jó, bombaze, nehogy beleálljunk ide, hallod? Nincsen winch point. Várja, ideért kellene. Hát, hogyha így eltevizkélünk. Valahogy nem csak már elmenni egy másik gépért. Olyan lendületesen haladtunk eddig, nem? Lehet, hogy valami komolyabb járművel, valami nagyobb döggel kellett volna jönnem. Lehet, hogy azt csináljuk, hogy majd a garázshoz nem megyünk vissza, vagy ha vissza is megyünk, de onnan a másik napra valami dögösebb, nagy 88-as vadállattal megyünk. Hát ugye ez egy friss kunt, ugye ebben a verzióban, sajnos én még tényleg nem vettem meg ugye a 8-as season, tehát ez nekem nincsen meg, ezért gondoltam, hogy így oldom meg azt, hogy tudjam kipróbálni nektek, meg magamnak is. Nem akarok mártírkodni magamnak is. Szóval nyugodtan jöhetnek a negatív kommentek az ügybe, hogy most nem az eredeti játékkal játszik a keeper, de ugye megvettem, meg is fogom venni, szóval... Várjátok, nézzük már rá megint a mapra, mert nem tudom, hogy hova a francba vagyunk. Itt van megint egy vízterület, úgyhogy vissza kéne menni az útra, nehogy véletlenül valami Herkules nevezetű járművel vagyunk egyébként. Valahogy vissza kéne kepesztettem az útra, ami eléggé távol van még. Hol van az út, bazza? Mondjuk jelölni egyet a mapon, talán lehet, hogy jó lenne. Itt van az út, testvérem. De mondjuk akkor... Menjünk az úton végig, aztán valami csak lesz. Ez valami tanulmányautó, egyébként jó csúfos, nem szeretem. Nem vagyok oda az ilyen tipikál tanulmánykocsikért. Mi van itt, gyerekek? Itt meg valami régi. Nem adik az ilyet? Tanya. Nem már akkorát besebzett baze, alló. Nem mondod, tojat ránk várt, baze, meghaltunk. Beszarsz neki. Várjál, mert hol van? Százalékosod nem írja az időt? Show damage, na kíváncsi vagyok. Az engine-ünk az 87. Az egyik wheel-ünk az majdnem ledurran teljesen, de jó. Oh, de nagyon örülünk neki. Jó van, oké. Hát azért csak összetörjük a verdát a végén meg. Na, ott van az, ott van valami csónak van a minden gyerekek, de jól néz ki, mi a szóval. Na, mégsem erre kellett volna jönni, hanem itt valamelyre, ezen a szárazföldi részen. Várjál, mindjárt ránézünk. Megpróbálunk elosonni arra, mert ott van a Watchtower valahol egyébként. Elég széles itt a... Hülyekre vigyázzunk. Ja, egy gyors sorozatot akarok akkor ebből. Jó, srácok, akkor nem kell itt várni sokat. Még ha nem is... Figyeljetek, azt nem akartam, hogy most én... Egy olyan bemutatót csinálok erről, hogy na, itt van a gép, itt szántuk, kész, vége van. Hanem egy ilyen átfogó, hogy kipróbálom mindent, jó? Tehát azért lehet, hogy inkább több részes lesz, hosszabb lesz, de ígérem, hogy gyorsan végig fogunk rajta.
Roppanni, itt már nem fogok tudni átvenni, mi? Egy minimapot gyerekek a játékba rakjatok bele, könyörgöm, komolyan. Halljátok, készítőknek mondom, nem tudom, biztos nem érnek el odáig, vagy más. Mindenki szajkózza nekik, vagy írjatok nekik izére. Steamre én is írok basszus a videó alá. Meg megnézem, mindenkit arra buzdítok, minimap legyen ebbe a játékba. Nem kell nagy, tényleg nem kell, hogy messze mutasson, csak mit tudom én, azért nagyjából tudjad, hogy merre van előre. Ne állandóan mapot kelljen minden kicsi kutya szarért nézni. Ez az egy dolog, ami engem zavar, a többi, komolyan mondom, le a kalappal az egész játék előtt. Egy icipici minimap. Tudom, hogy a Hadron egy különben ugye látod a jelölést, hány méterre van, hova kell menned, szóval nem egy olyan nagyon... Nem olyan nagyon zavaró, el lehet viselni, de azt gondolom ti is másra csináltok, mint a térképet nézegettek, főleg még az ilyen földerítő szakaszba. Na, itt valahogy be kéne válaszorognunk oda. Aztán megvan a második vacsitóra. Megnézzük, mit szabadítottunk fel, az nagyon érdekel. Oké, nézzünk egy emmet. Na, itt oldalt, ó, potátó, krumpli, gyerekek, krumpli, ott mentünk el mellette, mi szar? Krumpli, combine. Itt van egy service trailer valahol, ott van, jó, flatbed, van egy Chevy valahol. És itt vannak a melók, vannak melóik már, melók vannak, gyerekek. Ó, hát itt vannak gyerekek. Ott van, hogy mi kell hozzá. Mi? Az elhagyatott K700-os kell? És megkapjuk a K700-as. Gyerekek, ezeket a küldetéseket érdemes lenne csinálni. Új, de nagyon rá vagy. Úúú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 
talán egy darab, kettő. Kettő darab van vissza, gyerekek. Akkor csináljunk egy olyat, hogy itt végig gangolunk. Hol vagyunk? Öt vagyunk? Hol vagyunk, bazza? Jó, ott vagyunk. Ha? Na, Shelby van ott, jó van, nem számít. Figyeljetek, elmegyünk itt, erre. Erre. A fő küldetésekre kellene majd ráfeszülnünk. Nagyon-nagyon várja a Keeper kobolyam. Na, oké, okay, akkor lemegyek erre. Ezt a mapot föl... Várjátok, aludjunk egyet, bazze. Ezt a mapot fel kellene deríteni. Egyébként hol a garázsunk? A garázs az itt van. A garázsból indulunk a másikhoz. Az már ne legyen. Nem csináljuk azt, hogy... Na, mit akartam? Mit akartam, gyerekek? Skip time-ot. Délután megyünk. Hát legyen szép. Szép ládvány legyen. Na, és akkor a garázsból megyünk az utolsóra. Már és akkor ezen a map... Jaj, de annyira várom már, hogy csináljon ezeket a dolgokat. Jó, húzzunk a francba. Gyorsan elmegyünk oda, és akkor csináljuk a küldetéseket sorba, jó? Srácok. Legyen ez a map azért felderítve teljesen. Egyébként tök hangulatos a map, jó sáros. Az itt kell... K700-assal itt kell, gyerekek, idejönni. Veretünk. Megőrülsz? A K700-assal. De a K700-ast egyébként úgy kellett izélni. Úgy kellett egy másik régebbi mapon, ha jól emlékszem, hogy úgy kell fel megtalálni, nem? Akkor most ez hogy van? Vagy hogy van ez? Ott is van egy nagy valamilyen föld, nézzétek, amit meg kellene munkálnunk. Hát nagyon gyorsan fedezzük fel már ezt a kettő idejét. Úgy nem tudom, belemerjék-e venni ebben a nagy sárba. Megyünk az oszlop túloldalán. Úgy, jó van. Egész jól megy ez a felszabadítás, jó van ez egy elég epic gép. Oda nézzetek, ott van, körbe van véve az izé a föld. Mutatja egy ilyen sáv is, hogy meddig kell megmunkálnod. Ott volt, csak nem nagyon látok rá. Ott van. Menjünk gyorsan, azt a betyár. Hát nagyon-nagyon élem. Közép-Ázsia, én hülye valamilyen, azt hittem, hogy ez valami Kína vagy valami ilyesmit. Meg bárány vannak, lehet, hogy össze kell adagot is szedni.
Bocsém, ne vicceljetek, na merre kell tovább, aha, erre. Ezt utálom, hogy még, ugye még nincs az, hogy mutatnám, hogy merre kell. 1800 méterre menjünk. Itt meg van valami, mi ez? Ez mi ez? Ez olyan, mint egy garázs, ugye nem garázs. Ott egy traktor. Az idő volt furcsa, az orosz traktor, a T-40-es? Talán. Jó, hát ez sikerült megint odavernem. Akkorát sem zörik az a gép, gyerekek, zörlek. Na várjál, de viszont már meg rossz fele vegyek. Nem, nem rossz fele vegyek, csak nem érintettünk egy pontot. Ugye aztán amiatt ilyenkor recek, hogy forruljak vissza. Jó, ezt... ugye felszabadítom, gyors bevágódunk oda. Hát nem tudom, hogy itt ez a... nem egy mocsaras, de egye fel a gyerekek, hát egy 6x6-os döggel vagyunk, hát csak jó lesz. Csak jó lesz ez nekünk. Egy nő mindenen át. Na, nézzük, következő. Miket találtunk? Ott írja egyébként jobb oldal, de itt... ó, van egy Taiga 64. Aha. Hát igazából ezek érdekelnek, van egy, ezek érdekelnek leginkább. Van egy krumpliszedő, meg van egy, van egy vetőgépünk. Jó, akkor azt mondom, hogy ezt mondjuk, hogyan lehetne, arra gondolkodok. Ezt lehet, hogy a garázsból kellene indultanunk, úgyhogy akkor csinálunk egy olyat, hogy ezzel visszaugratunk. Úgyis már vannak problémáink. Pont ki... nem mondod, hogy pont kifogyott. Ezt én nem is figyeltem, gyerekek. Ezt én nem is figyeltem. Hallod, ez, ezért akkor ez mázli volt, nem? És azon gondolkozok, hogy itt el kellene mennem itt ki. Idáig, és akkor utána meg le valószínűleg, hogy itt elég jó út vezet. Jó sok föld van itt, van ezt mit munkálni meg. Megérkeztünk, gyerekek. Traktoros megérkezett. A SnowRunner világába, itt balra kell menni, csak az a baj, hogy megint nem érintem ezt a pontot, láttad? Akkor ugye nem, addig nem fog árváltani. És én is fordulhatok meg. Gyerekek, eddig is volt az, hogy így letapostad a füvet, ilyen extrémül? Most ezt halál komolyan kérdem, én nem rémlik, hogy úgy marad volna a fű, érted? Most az van, hogyha én átmegyek a füveken, akkor az úgy marad letaposva. Mondjuk ez most pont nem. De az előbb, meg ott a izé, meg a szántáson is. Oda nézzetek, napra forgó föl. Hát remélem, aratni is kell, bár lehet, hogy szerintem azt nem. Hát nem hiszem, hogy kombányt beleraktak volna, akkor azt promózták volna, mert kombányt azt egyáltalán nem is láttam az ilyen promo anyagokba, ugye az új szezonnek a promo anyagaiba. Úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok. Na, napra forgó, kicsaszám, mi lesz valami. Ne, lengés csillapítanak, oda csapott. Vastag volt a szára a napraforgónak, gyerekek. Ami történt? Mi volt ez? Jó, csináljuk végig a küldetéseket majd, akkor ezen a mapon megkezdjük. Na, összkereket kapcsoljunk. Bementünk a garázsba, kikapcsolt ugye. Itt meg jön egy kis garázs. Nem ilyen kis hangulatos. Tipikus bádokba, de itt biztos itt is hordóüzem volt. Mint az Alszentmihályon. Az Alszentmihályon volt hordóüzem. Ezt mindenkinek... bádokból volt még a kutyahol is, meg minden kék volt. Tudjátok, az a hordó kék. Vannak olajkutak. Nem biztos, hogy csak ugyanaz a munka van, ugye? Mert nem csak mezőgazdaság, de... az el, hallod? Komolyan mondom. Fordultam. Még a hizéti, még a kézi féket is barátottam kinomba. És akkor most merre kéne mennünk? Hát valószínű, hogy a földes úton. Nem hiszem, hogy az aszfaltos út el fog addig vezetni. Csapatási van, gyerekek, csapatási. Hát nem tudom, hogy most ez jó fele vegyek, nem jó fele vegyek. Hát az a baj, hogy ez elég érdekes az az útban van. Jó, megyünk a földes úton, azt itt lehet, hogy bevágok. Nem tudom, hogy merre kellett volna menni. Hát. Na, egyébként az a gép, ez nem rossz. Ez nem rossz. Ez nem tudom melyik DLC, az volt, de nem rossz az a jármű. Jó, figyeljetek, inkább megyek az úton, bazzát. Most itt mit szenvedek, nem?
Mondjuk lehet, hogy az úton még rosszabb, mert ott meg sár van. Látod, szép van vágva. Nem olyan jó az út. Fölmegyek itt. Hát, ha lesz egy nyilaréka, ahol át tudok menni, aha! Jó is lesz nekünk a gyerekek szerintem. A bazza, ez az erdő mélyen van, megőrülsz. És ott is vannak valami földek, látod? Valami szántó. Hát ez, hol megyek át a gyerekek? Arra kellene volna menni, látod meg, hogy megszivattak? Hát tudok én itt menni a fák között? Igazából, ha már át akarok menni, szerintem itt van a legizésebb. A legritkásabb, nem? Próbálkozzunk. És ha belemegyek az erdőbe hozzá, mondjuk itt is elég ritkának tűnik. Mondjuk nem egy olyan nagy erdő ez. Csak átmegyek rajta. Iha. Jó, csörlőzni van hely, vagy van hova csörlőzni, szóval azzal nem lesz gond, gyerekek. És itt a hova csörlőzünk. Mert sikerült beállnom ide bazza. Van, láttátok mennyi hely jó csörlődésre? Ennyi ma, még nem, bazza nem akar kivenni. Mekkora sár van ebben az erdőben, hallod? Na. Tudjuk, hogy kötörlődni, tudjuk, hogy kötörlődni. Na, hol van ez a vacstóver? Itt van-e? Édes Isten! Hát mi van itt, gyerekek? Hát megőrülök. Fölmegyünk ott a dombra, aztán megyünk balra, szerintem ott talán föl tudok kapadni, vagy hol. Gyerekek, itt ne akadjunk el, akkor megőrülök. Ajaj. Ez nem kicsit ad be rám. Nézzük egy másik csörlődés fontot. Nézzük egy arra. Na, indul meg! Indul meg! Nem indul meg. Próbálok ebből a serbújénen kimenni. Jó lesz. Jobbra átszedjük. Fölmegyünk. Kutkutc elnézést. Fölmegyünk a dobra, megkerüljük. Áj, jó van, megtörtént a vacstóvet. Okay. Na gyerekek, ez megóra akkor. Nézzük mit szereztünk, vagy mit találtunk itt meg. Hát, olyan érdekes dolgot nem látok. Itt, ez a tajga hat, ez már volt. Jó, ennyi van gyerekek. Jó, akkor ennyi van. Akkor kontaktokat, ezt a Harvest Corpot kellene szerintem megcsinálnom. Ez itt tetszene. Elveszett workerek vannak itt. De viszont volt nekünk egy olyan mondunk. Hol van az? Igen, ez. Ezt például bírnám. Ezt nem tudom, hogy ez mi, de meg kell nézni. És ott van a kirovec, gyerekek, beszarsz. Ott van benne a kirovec. Hallod? Ott van a kirovec, onnan kell kimenteni. Já, gyerekek, várnak benneteket a következő részben. Nagyon tetszik a game, játék. Imádom. Jönni fogok minden nap ezzel egy része, esetleg addig farming egy kicsit marad. Na, sziasztok!